De én mondom, jelzem azoknak, nem csak én, nem csak ez a csapat fog járni azon az úton, nem csak mi fogjuk használni ezt a szennyvizet, ivóvizet, mindnyájan használjuk. Mindnyájunknak az örömére, mindnyájunknak a büszkeségehez. És aki ezt nem lássa, az nagyon sajnálom. És ha még egy keveset számolunk, akkor a költségvetésünknek legalább 20 évre előre ez a pénz megvan. Ez csak magas szinten. De kérem szépen nem szabad elfelejtsük azt sem, hogy ez az önkormányzat 2004-től, ez a csapat a 8 éves kampányában az is benne volt, hogy önerőből olyan belső projekteket vitelez ki, amit önerőből fog megvalósítani. Ilyen volt a gyerekprogram. Emlékezzünk vissza, milyen gyerekparkjaink voltak, ha egyáltalán volt. Nekünk volt meg az első még, de igen, Szentgyörgyön meg volt. Szentgyörgyön másoltuk le a legelső. 2005-től folyamatosan a községben 8 gyerekparkot építettünk, és ma már a tavaly újjá kellett építsük az egyiket, azért, mert már elkorhadt az idők során. És újjá építsük a többit is. Ilyen belső program volt a kultúrházak felújítása. Kezdtük Bigfallal, folytattuk Uzonban, folytassuk Visznyóban. Ilyen belső program volt szintén, amit mi finanszíroztunk, a ravatalozó házprogram. Elkezdtük Szent Ivánban, 3 évre terveztük az Uzonit is. A tavaly kifizettük az egyháznak, az Uzoni ravatalozó háznak a tervét. És ha megkapjuk a tervet, elkezdjük ebbe az évben az alapot beöntsük. És jövőben tégláról téglára építsük fel. Hiszen ennek a csapatnak építőjeleket kell legyen. Mi a téglára helyezzük, mi nem romboljuk le, nem romboló gondolkodások vagyunk, optimisták, pozitív változságok. És sorolhatnám még nagyon sok mindent. Ha csak arra kérek ki a sportbázis. Azt a sportbázis, amelyen a község, hát a község, de ugyanakkor Uzon büszkélkedhet, van a sportcsarnokunk, köszönet érte a régi polgármester úrnak, van a fotballpálya, köszönet azoknak, akik annak idején fotballpályát teremtettek el Uzonnak, és van most a sportbázis kint. 3 lehetőség, 3 sportolási lehetőség. De még nem beszéltem a parkjainkról. Itt van az épület előtti park. Megállnak az átutazók, kijönnek Szentgyőrről, és fényképet készítenek el a székelyzászlóról. A parkról, amely nincsen készülve, mert így aszfalt burkolatra van szükség az iskola előtt, és elő a parkírozó. De meg lesz. Nem egyben. Nincs pénzünk, de ami van, az befektessük. Hiszen nekünk van egy elvünk. Az elvünk az, ha van 20 helyünk, pályázattal hozzunk, de még 80 lehet. És ez sikerült mindeddig. Sikerült azért, mert tudtuk, hogy mit akarunk. Nem adtuk el a lelkünket. Nem adtuk el a szülőföldünket. Megtartottuk a magyarságunkat, ezt bizonyítottuk az évek folyamán mindig, hisz huszár alakulatot hoztunk létre. És nem optikék színek vannak rajta, hanem a nemzetünk színei vannak kitűzve oda. Felhúztuk a templomainkban az 1918 előtti Nagy-Magyarország zászlait. Felhúztuk Szent Iván laborfalván, az unitárius templomban, Visznyóban, a református templomban, és most választások után következik Bucsokon Szent Ivánban, a római katolikus templomban, és minden egyes templomunkban, teljesen mindegy, hogy református, unitárius vagy római katolikus. Tesszük ezt azért, mert nekünk erre kötelességünk van. Kötelességünk ezt tenni. Mi bátran valljuk a magyarságunkat, vallottuk. Kiraktuk a székelyzászlainkat a parkjainkba. Másnap igaz, már jöttek. Csak úgy. Azt mondták, hogy itt jártak és betoppantak, és igazoltak. 2 Uzon is be volt nálam, amikor a 2 új ember megjelent. Másnap rögtön, hogy felhúztuk a székelyzászlót. De nem jöttünk meg. Nem húztuk le. Ott hagytuk. És ott fog maradni. Tisztelt Hölgyek és Urak! Én azt mondom, hogy valójában egy kampány jó. Az én szemszögemből azért jó, mert az emberek el tudnak gondolkodni. Tudnak mérlegelni. Én mindig azt mondtam önöknek, hogy bátran mérlegeljenek. Nézzenek körül, figyelmesen, és akkor meghozhassák a döntésüket. Tőlem még senki nem hallotta azt, hogy jöjjön el és szavazzon az RMDSZ-re. Itt a nagyjaink kimondták ezt, mert ki kell mondják. Én is ki kell mondjam, ez a kötelességem. De mindig azt mondtam, jöjjenek el.
Minél többen jöjjenek el, és arra szavazzanak, akire akarnak. De útközben nézzenek szét, nyitsák ki a szemüket. Milyen körülmények közt, milyen földrajzi térségben vannak, miket látnak, mi volt és mi van. És az eszükkel szavazzanak, és nem egyébben. Vidéken, főleg vidéken emberek hordozzák. Az ember maga az, aki megadhassa azt az ihletet a szavazó polgárnak, hogy el tudja dönteni. Tisztelt hölgyek és urak, még engedjék azt is, meg nem fogom én sem mutatni a több levélnek a felolvasásával. Testvérkapcsolatunk összes polgármestere jelezte, egyesek elküldték írásban, mások most 5 perccel ezelőtt is, tehát 8 előtt 5 perccel felhívtak. Pázánkert, Tolna, Alsótold, Nagykáta polgármesterei, és kérték, hogy adjam át önöknek üdvözletüket, és mindenki a józan eszére hallgasson, és nézzék azt, és lássák azt a fejlődést, amit ők is láttak az elmúlt években itt nálunk. Ugyanakkor engedjék meg, hogy azt is elmondjam, hogy mindig tudtuk, hogy mit kell csináljunk. Tudtuk, hogy melyik településen mi az, ami az erősségünk, és azt kellett még erősebbé tenni. Vádoltak, hogy Big Falva. Vádolhattak is, mert sokan irigységből vádoltak. Azért irigységből, mert egyedüli település Erdély-szerte, sőt Kelet-Európában, ahol közel 40 kuria van. És mi ezt nem tudjuk megbecsülni, és nem tudjuk ezeknek az értékeknek a fontosságát megőrizni, és nem őrizzük meg a művészet történeti és az építészeti adottságaikat, akkor elveszik. De értékelték mások. Tolnaváros Uzonnak testvérkapcsolata. És a Tolnai Hírlapban gyönyörű cikkeleknek szétosztottuk, hogy lássák. Hisz tudják jól, hogy a világörökség részévé fog válni, ha tetszik, ha nem. Azért, mert ezt az értéket nem csak mi, kicsi polgármester, hanem mások is tudják, szakemberek, mint a Keresi házaspár, mint Váranyai Rékáé, mint Péter Fialpár, és még sok-sok más Fekete Mártáikon túl minden szakember. De szükség van egy önkormányzati összefogásra is, és ez meg is volt, és meg is lesz. Hallottam egy hölgytől, hogy nem van, nincs kultúra, itt van az a gyönyörű szép terem, és nem töltsük meg tartalommal. Kérem szépen, én ezt egészen sem fogadhatom el, hisz arra gondolok, hogy az elmúlt években, illetve kezdhetném azzal, hogy 2006-2007-től minden évben 100 millió lejt osztunk szét az egyesületeknek. És ezt a 100 millió lejt nem úgy osztottuk szét, hogy tessék neked ennyi, hanem összehívtuk azokat a személyeket, akik rendezvényeket akartak szervezni, és közös megegyezéssel próbáltuk a kicsit elosztani úgy, hogy jó legyen. De még nem tértem arra se ki, hogy az elmúlt 2 évben az önök gyerekeit, a fiatalokat népi táncokra, székelytáncra, oktatót fogadtunk fel, ami megint az önkormányzatnak, a helyi polgármesteri hivatalnak évi 70 millió lejébe kerül. De nagyon szívesen tesszük, hogy tartalommal töltsük meg a termet. És nem beszélve ezekről a füzetekről, a népi mestereinkről, amelyet nagyon sajnálom, hogy nem adtunk ki 2-3 évvel hamarabb. Már akkor akartam, csak különböző okok véget nem sikerült, hisz akkor itt lenne Pályános Iróka néni is a Csúlyékondról. Nagyon sajnálom. Itt vannak, több százat csináltunk belőlük, és bárhova megyünk, büszkén osszuk szét, és büszkék vagyunk rá. De hadd ne felejtsem el az Ambrus Anna Uzon iskolatörténetek könyvét is, amit szubvencionáltunk, fizettünk. És pénzt adtunk erre is. És az Uzoni Hírlap, és még sorolhatnám az Atlantis Zenekarnak, 2 alkalommal már hangszereket vásároltunk. 3 évvel ezelőtt közel 120-130 millió lejre, és megint 100 millió lejre most. De ruhát vásároltunk a női szivárványkórusnak, lábit vásároltunk a férfi kórusnak, igaz, hogy kevés. Tudom, hogy többet kéne. Tudom, hogy többet várnak el. De higgyék el, nincs a honnan. És nem azért nincs, mert nem figyeltünk oda és elpaltuk a pénzt, azért nincs, mert odafigyeltünk, és minden egyes lejnek megvan a helye.
Megkérdezték tőlem a tegnapi nap, hogy milyen programja van a polgármesterünk. Megnéztem az illetőt, és sok minden átfutott az agyamon, és azt mondtam, jöjjön be a hivatalba, és megmutatom. Csak egy könyvet mutattam volna meg, amelynek én voltam a tudományos vezetője, amely Uzon község stratégiájáról szól. Nekünk nem csak programunk van, hanem stratégiánk. És ez azt jelenti, hogy a stratégia magába foglalja a rövid, közép és hosszú távú programokat. Bárki megnézheti, amit elképzeltünk ebben ezelőtt 3 évvel, 80%-ban teljesítve van. De van még egy olyan 40%, amit teljesítettünk és nincs benne. Mert akkor nem tudtuk 3 évvel ezelőtt, hogy lesz 322D-s pályázat kiírás. Vagy nem tudtuk akkor, hogy még lesz más olyan pályázati kiírás, amit megnyertünk időközben. Tisztelt Hölgyek és Urak! Valójában meg szeretném hosszúra nyújtani a mai estét, de még kiemelnék egy pár gondolatot. A kampány az arról szól, hogy becsületesen, helytállva mindenki megpróbálja győzni a választópolgár, milyen programja van. Mi az, amit meg szeretne tenni, ki szeretne vitelezni, pontosan azért, hogy a közösségnek jó legyen. Én legalábbis így gondolom. És nagyon helyesen olvasta fel a szenátor úr azt a mondatot, amit leírtak, és szét is osztottunk mindenkinek, hisz én vallom ezt. Vallottam ezelőtt 4 és 8 évvel is. Biztos vagyok benne, hogy ez így is fog történni. Biztos vagyok benne, hogy holnap reggel a kampánycsendtől valójában csend lesz, és nem pedig az utcán kell felszedjük a szétszórt hulladékot, már csak hulladéknak nevezhetem azt, amire nincs feltüntetve az a név, aki azt megfogalmazta. Legyünk bátrak ahhoz, hogyha megfogalmazunk dolgokat, akkor vállaljuk a felelősséget érte. Mert elmúlt a kőkorszak. És itt állunk mindnyájan egy választás előtt. Tiszteletbe tartom a barátaimat, tiszteletbe tartom a versenytársakat, tiszteletbe tartok mindenkit. És egy dolgot kérek, ugyanezt. Köszönöm szépen! Tisztelt Hölgyek és Urak! Engedjék meg, hogy még azt elmondjam, hogy az RMDSZ községi önkormányzati képviselői, vagy ugye, hogy mi mondjuk székelyek tanácsosai, az tőlünk vannak, a községből. Mindenki ismer mindenkit. Nem érzem annak szükségletét, hogy elmondják, itt hogy hívnak, illetve mikor született. Ellenben azt kihangsúlyozom, ez az első év, legalábbis már elmúlt egy jó pár év, hogy nem történt ez meg. Minden egyes településnek az RMDSZ színeiben tanácsosi lehetőséget adtunk, képviseleti lehetőséget adtunk. Sepsimagyarosnak és Visznyópataknak is. Mert az az én elvem, hogy nem Uzonnak vagyok a polgármestere, nem csak Szent Ivánnak vagyok a polgármestere, hanem a 7 településnek is. Ebbe beletartozik a román település is. Mivel, hogy ott román nemzetiségűek laknak, így a 6 település képviseltetve van ebben a tanácsban. És engedjék meg, akkor fel is olvastam a névsort. De még mielőtt felolvasnám, elmondom, hogy nagyon nehéz helyzetbe kerültem, ugyanis el kellett dönteni, hogy a listának a sorrendje hogyan fog felépülni. Hisz ezt az RMDSZ elnöke, a polgármester jelölt együtt kell eldöntse. Nem a barátságot, nem az ismerettséget, nem a kocsmai pajtásokat néztük, hanem azt néztük, hogy elsősorban 4 évvel ezelőtt ki milyen eredményt ért el